Na szavaztok meg, itt vagyunk a következő kínai Szóval azon, hogy itt vagyunk a kínai részben és úgyhogy hát nézzük is akkor. Az első valami, a pontos neve fogalmam sincs. Ez egyébként 300 000 forint volt. Basszuk ki, én azt mondom. Mi volt vagy? Azt mondja, hogy szivacs. Fürdő. Látjátok ezeket a kis, hát ilyen kis fürdőket? Az a ráírva, hogy nem lopott. Ez tényleg olyan, mint egy trombita. New kommunikátor. Becélzod a gombot, nincs olyan messze, de nincs kedved előre nyúlni. Vagy a billentyűzet, és vissza tudsz írni. És még entert is tudsz vele nyomni. 200 forint volt ez. Döntöttem. Na gyerekek, köszönöm szépen nektek a weblapot, figyelmet. Hogyha tetszett nektek ez a videó, akkor nyomassatok rá egy weblapot, valamit. Hogyha szeretnétek következőt, írjátok meg kommentben. Aha, el is loptam.